vízben rengeteg a rovarra vadászó hal. Az ilyen hely a legyezőhorgászok paradicsoma. A felszínen húzott száraz légyre sorra jönnek fel a mélyből az úton álló háriuszok, a pénzespérek ázsiai rokonai. Jól lehet őket fogni a vízben sodródó rovarálcákat utánzó nimfákkal is. A mongol pérek dísze a gyönyörű hátúszony, az úgynevezett zászló. Egyik délután ismerősök érkeznek a folyó túlsó partjáról. A versenyről hazatérőben lévő lovas csapat látogatott meg bennünket. Büszkén dicsekednek a frissen nyert érmeikkel. Erre azután jó mongol szokás szerint inni kell. Vezetőjük a hagyományok szerint az italból először a 4 égtáj felé hint egy-egy keveset, és csak utána kóstol bele. Kedves barátaink nem hoztak szerencsét nekünk, mert velük együtt a rossz idő is megérkezett. Szemerkélő esőben húzott száraz léggel szedegettünk a pérek között. Sajnos egész éjszaka és még másnap is esett az eső. Így felszerelésünk nagy része elázott. Az utolsó száraz ruháinkra is nagy szükség volt a hűvösre forduló időben.